Ja, yeah. Figyelj rám, mert ez most komoly. Nem a menőzésről szól, hanem arról, hogy kinek van még szíve helyén, hol az esze. Ha tenni kell értük, merre induljunk? Na gyerünk! Mi a bajod, ember? Miért kell megrúgni? Miért nem tudsz egy csöppet inkább gondolkodni? Használd az agyat, ha már oda tették. Különben megmutatom neked, hol van rajtad a fék. Ott fekszik némán az út szélén, csóri. Kap magad, vedd fel, orvoshoz kell vinni. De te csak nézel, toporogsz itt körbe. Hajolj már le, ember, vedd fel, gyerünk ölbe. Állatmentő vagy, a szíved kemény lett, a lelked megfáradt. Pontosan érted, mi az ártatlan bánat? Remélet, hogy a karma jön és nem kérdez, visszaad majd mindent ronda egy szitu. Ez életeket ment, mint egy balesetin. Nem maradjon ott, hideg van odakint. Rád bizott lelkek mind függnek tőled. Nem ciki már kérni, nem kín könyörögni. Helyre kerül minden, simán odakattan. Ha arcodon egy csomó nyelvez puszi csattan. Ott az a sok élet, akit megmentett. Mi lehet, ami többet adhat ennél? Adjunk már védelmet az állatoknak, állatrendőrséget Magyarországnak. Ne csak dumálj, tedd is megértjük, a szív az új erő, minden más felejtő. Nem minden a pénz, testvér, de egy élet sokat ér, ezt érts meg. A gyereked néz, azt tanulja tőled, amit mutatsz, majd az jön vissza neked. Hogy mikor mi az érték, az nálad látja. Átsegíti mindenen, ha valami majd bántja. Vigyázz azért kicsit, túl sok már a kamu, akkor segíts, és ott, ahol valódi a szitu, most már elég volt. Nem maradunk csendben, taka a börtönbe, ha oda való, azt kell. Legyen végre hangunk, láttassuk az erőt, mutatjuk a példát, képviseld a menőt. A szeretet nem gyáva, az igazi arc, aki nap mint nap bírja, hogy jöhet a kudarc. Vér, könnyek, sebek, csúnya szitu kezek, állja, aki bírja, harcol, aki tudja. Ombudsman is kéne, aki minket is képvisel. Nem csak selfizik, tövig marketinggel. 5 milliárd per év, ez lenne az alap. Ettől aztán leesne fejemről a kalap. Szociális háló, az meg kinek, minek? Hát nem a jathoz kell, azt sejtetitek. Míg mi küzdünk, hogy éljen a becsület, ők csak posztolgatnak. Lehetne már vége ennek a sok bajnak. Adjunk már védelmet az állatoknak, állatrendőrséget Magyarországnak. Nem kell több kifogás, elég lesz a szándék. Logika kell ide, nem csak sok ajándék. Hogy eltartsa a rendszert, nem a civil dolga. Kell ide pénz, paripa, na meg több 100 milla. Már nem politika, egy tiszta lélek, aki bántja őket, az nem ember, érted? Egy nemzet akkor kaphat igazán jogot. Ha ez a téma, megadja a hangot. Adjunk már védelmet az állatoknak, állatrendőrséget Magyarországnak. Nekünk is jár az, mi máshol a világnak. Állatrendőrséget